A korábbinál jóval magasabb 7 milliárd forintos keretösszegben lehet pályázni kutatói kezdeményezésű felfedező kutatási programok megvalósítására. Projektenként maximum 48 hónapra, átlagosan havi 1 millió forint nyerhető. A legújabb kutatói programokban a személyi költségekre, eszközökre és a dologi költségekre szánt forrásokat a korábbinál rugalmasabban tervezhetik a pályázók. A szakértői csoportok kiemelten vizsgálják majd a kutatási tervhez benyújtott költségterv realitását. A korábbi időszakban számos sikeres kutatásfejlesztési program zajlott a megyében, amelyek innovatív megoldásai több esetben be is épültek a gazdasági szereplők szolgáltatásaiba. A legelőször 2012-ben pályáztunk úgynevezett kutatásfejlesztési pályázaton. Először egy technológiai fejlesztést végeztünk el, ami a gépjárművek karosszériai javításával kapcsolatos. Aztán egy érdekesebb dologba vágtunk bele, megpróbáltuk megoldani a majdani elektromos autók töltését bárhol hálózattól, elektromos hálózattól függetlenül, és ezért készítettünk egy kizárólag természetes energiával működő töltőállomást, ami ráadásul mobilis és mozgatható is. Többnyire a cég dolgozói segítettek a pályázati munka elvégzésében, de külső segítséget is igénybe vettünk. A főiskola műszaki részlege segített nekünk, ők végeztek olyan vizsgálatokat, amiket mi házon belül nem tudtunk elvégezni. EU-s és hazai forrásból vegyesen sikerült támogatást kapnunk a pályázat kidolgozására. Két pályázat, az első pályázat az több mint 400 milliós beruházást igényelt, mert ennek keretében felépítettünk egy olyan csarnokot, amiben aztán ezeket a kutatásfejlesztéseket el tudjuk végezni, és a 410-valahány millió forint volt a pályázat összberuházási értéke, és több mint 200 millió forintos támogatást kaptunk. Köszöntöm a stúdióban Nagy Zsoltot, a Nyíregyházi Egyetem Innovációs Iroda vezetőjét. Jó estét kívánok! Köszönöm a meghívást! Mondhatjuk, hogy ez egy szerencsés egybeesés, hiszen a Nyíregyházi Egyetem éppen a kutatási irányvonalra, mint egyik alappillére támaszkodva szeretné a minőségi, az egyetemi minősítést erősíteni, és ez a 7 milliárd azért egy jelentős keretösszeg. Mi az, ami ezt, mit jelent ez a Nyíregyházi Egyetem számára? Így van, gyakorlatilag a szerencsés együttállás az, hogy alkalmazott tudományok egyeteme lettünk. Nyilván ez sem a véletlen műve, hisz a korábban Nyíregyházi Főiskola már nagy hagyományokkal bír a kutatásfejlesztés területén. És igen, ez egy újabb lehetőség, ez a 7 milliárdos keret, amire leginkább ugye kutatók pályázhatnak. És hát emellett a 7 milliárd mellett azért még vannak olyan 20-30 milliárdos keretek, amelyeket vidéki egyetemek, vidéki főiskolák pályázhatnak meg szintén a kutatási infrastruktúra fejlesztésére, illetve hát az üzleti piaci szereplőkkel történő együttműködés kiemelt stratégia most, nem csak ugye kormányzati, de nyilvánvalóan az egyetemnek is, ha már alkalmazott kutatások, alkalmazott tudományokról beszélünk, akkor ez egy kitörési lehetőség. Talán igen. Kevesen tudják, hogy nagyon jó infrastruktúrával rendelkezik a Nyíregyházi Egyetem, olyan labor felszereltséggel, amivel kevesen. Igen, hát méltán hírezteljük és dicsérjük az infrastruktúrát. Ugye a 21. század főiskolája, egyeteme, ugye itt a szlogen, és valóban erről van szó. Vannak olyan műszereink, gépeink, amelyek az országban egyedülállóak, vagy maximum egy helyen más kutatóintézetbe, kutatóegyetemen léteznek. És gyakorlatilag annyiban is szerencsés az egybeesés, bizonyára a kutatásban járatosak számára ismerős az S3-as vagy nemzeti szakosodási stratégia, amelynek van 4-5 olyan pillére, amely kifejezetten mondhatni a Nyíregyházi Egyetemre van szabva. Ilyen az élelmiszeripari kutatások vonala, a helyben termelt élelmiszereknek a vizsgálata, kutatása, ilyen a
bejátszásban is hallott járműipari fejlesztések, vagy műszaki fejlesztések, ugye az informatikai fejlődésről, reformokról ugye nem is nagyon kell beszélni, az talán itt az életünk mindennapjaiban is megtapasztalható, és ha még egyet ki kellene emelnem, az mindenképpen a vízminőséggel kapcsolatos kutatások vizsgálata. És természetesen ugye a Nyíregyházi Egyetem, mint hagyományosan tanár és pedagógus képző intézmény az oktatás innoválásában, megújításában is kiemelt szerepet kíván játszani, nem csak a megyében, de a régióban. Humán erőforrásban, kutatógárdában meglehetősen erős a Nyíregyházi Egyetem, vagy éppen ez az új forrás, ezek a forrás lehetőségek fogják majd a vonzerőt jelenteni, hogy akár a Nyíregyházi Egyetem, ha meghirdet olyan kutatói programot, ami vonzó lehet jól képzett szakemberek számára, akkor esetleg ide lehet csábítani. Mindkettő állítás igaz. A Nyíregyházi Egyetem mindenféle statisztika szerint élen jár a kutatói gárdában, tehát több mint 65%-a az oktatóinak, kutatóinak minősített, tehát PhD vagy magasabb fokozattal bír. Ezzel gyakorlatilag, amikor még főiskola voltunk, akkor is jó pár egyetemet is megelőztünk. Ilyen szempontból szerencsés a helyzet, hisz épp az említett kutatásfejlesztési projektnél az az egyik alapvető szempont, hogy milyen minősítettsége, milyen publikációja van az adott kutatónak. Ez alapján dönt alkalmasint a szakmai bíráló bizottság, hogy az adott egyetemre, az adott kutatónak juttat-e abból a havi 1 millió forintból, amelyet gyorsan meg kell említenem, hogy nyilván ez nem a kutató bérezése, hiszen egyéb segédszemélyzet és egyéb költségek, műszerek vásárlása is felmerül. De igen, ez egy remek lehetőség arra, hogy akár új kutatókat ide csaljunk, ha lehet így fogalmazni, vagy éppen a Nyíregyházi Egyetem meglévő kutatóit ösztönözzük arra, hogy mondjuk ne menjen külföldre, külföldi egyetemre kutatni, hanem maradjon itt, és gyakorlatilag Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében végezze a kutatásait. Tehát talán most az egész sajtó arról hangos, hogy a gravitációs hullámokat ugye ki tudták mutatni, és annak a kutatócsoportnak. Így van, pontosan erről van szó, tehát remek elmék és nagyszerű kutatók vannak itt a megyében, és nyilván a Nyíregyházi Egyetemen is. Ez egy újabb lehetőség arra, ez a pályázati keretösszeg, és hogy ezeket a kutatásokat. És gondolom az oktatás minősége is jelentősen tud emelkedni. Abszolút, a kettő nincs meg egymás nélkül. Nagy Zsolt, köszönjük, hogy befáradt hozzánk a stúdióba. Köszönöm szépen.